Poén shop, gyerekek. Nem hiszitek el, mi? Nem baj. Pedig higgyétek el. A poén shop. Na. Annyi pénzt kerestem vele, mint szódás a lovát. Nem igaz, hogy nem hiszitek el. Kattintsatok oda, azt meglátjuk. Higgyétek el. Nagyon fasza. Kata. Olyan sokat lehet vele keresni. Na. És nem kamu. Jó? Regisztráljatok, azt meglátjátok. Bak is azt mondta. Mégsem látta meg. Na mindegy, próbáljátok meg. Talán majd ti meglátjátok. Nagyon jó lehet vele keresni. Én is kerestem. 500 000. Nem találtam. Na mindegy. Lehet, hogy nektek bejön majd. Na csá.